Dél-Afrikát imádtuk, tehát az a hely, amit a család minden tagja nagyon szeret, egy hihetetlenül szép ország, és nagyon hát ugye szivárványországnak, szivárvány nemzetnek hívják őket, annyira sokszínű. És hát hihetetlenül különleges időszakban is folytatók. Különleges időszakban, 92 végén érkeztünk, 93 elején érkeztünk, és ugye akkor volt az, hogy Mandela lett az elnök, de nagyon érdekes dolog volt ott lakni. Az én zulu nevem egyébként is, mert az István nem nagyon tudták kimondani, a focista társaim, én arról voltam híres, hogy a Share Dél-Afrika foci csapatát én alapítottam, én voltam a költségvetésnek a biztosítója, ezért állandó helyem volt, mint középcsatár. Én voltam az egyetlen fehér a csapatban, mert ugye Szovjetóban játszottunk minden vasárnap, ebben a vállalati bajnokságban, úgyhogy érdekes volt, mert akkor sem voltam azért annyira vékony, és általában a fekete sporttársaim azok ilyen 65-70 kilós fiatal emberek voltak, és mindig mondták, hogy Hófehérke eltévedtél, ez nem rögbi mérkőzés, mondták nekem, de utána azért büntettük őket egy-két góllal, tehát gyakorlatilag életem ennyi jó labdát nem kaptam, én voltam a költségvetés biztosítója, úgyhogy úgy érezték, hogy tömni kell a fehér embert, aki egy picivel lassabb volt, de technikailag egyébként ez egy magyar foci, tipikus magyar foci, technikás voltam, de viszonylag lassú. Úgyhogy is volt a nevem, mert amikor el kellett indulnom, akkor azt kiáltották, hogy is, arra kellett elindulnom. De hát ez mondjuk délben, Szovjetóban, a nagy melegben azért ez nagy kihívás volt. Business menü Bombera Krisztinával, a Menedzser Szövetség és a Volkswagen támogatásával a Dining Guide által ajánlott éttermekben. Hadd menjek veled vissza arra, amikor te a gyakorlatban, a kúton konkrétan dolgozol, igen, és elviszed a kollégákat. Igen. Milyen kollégákat, milyen gyakran, hogyan reagálnak arra, és egész pontosan mit kell csinálniuk a vezetőknek egy benzinkúton? Hát, ugye abban változott meg ez a globális vezetés, hogy amikor én ezt átvettem, akkor én mondtam a kollégáimnak, hogy nekem van ez a rossz szokásom, én negyed évente álcázom magam shoppeladónak vagy benzinkutasnak, és ott dolgozom egy kúton Magyarországon, vagy Angliában, mostanában már inkább Angliában, mert ugye ott élek, vagy Németországban, amikor ott éltem. És én nem mondtam, hogy kötelező, de hát azért azt érezték, hogy ez az elvárás. Vannak vicces történetek ezzel kapcsolatban, például egy pár évvel ezelőtt a budakeszi töltőállomáson álcáztam magam, és ugye ez nagyon érdekes, hogy elkezdődik, mert a műszak ugye 6 órakor kezdődik, reggel. Azt nem mondod, hogy ott volt a reggel. És akkor fél 6-kor kell ugye megérkezni, mert létszerés van, ugye ellenőrizni kell a készleteket. Hideg van, nagyon hideg van, tehát decemberben voltam, meg februárban hideg volt. Az ember arra is rájött, hogy a téli munkaruhánk az talán nem a legmegfelelőbb, -10 fokra, tehát biztos, amikor azt tesztelték plusz 10-ben jó volt, de -10-ben nagyon, nagyon hideg volt, és azért néztünk ki úgy, mint egy ilyen Michelin baba, mert az ember aláöltözik, nem csak nekem van egyébként beépített Michelin babám is, de ezen felül még aláöltözés. Egy Ági nevezetű kollégával dolgoztunk együtt, aki Ágoston, csak a beceneve Ági, és nagyon érdekes volt, mert nekem ez nagyon tetszett, mert én mindig kiabáltam neki, hogy Ágikám, egy kenőanyag lesz, és akkor megnéztek felé, és ugye de ő mindenhez értett. Hát én úgy kezdtem, hogy nem tudtam kinyitni nyilvánvalóan a motorház tetőt. Tehát ha nem lett volna ott az Ági, akkor én ott álltam volna, 15 percig próbáltam volna kinyitni. A legszebb történet az, amikor bejött egy furgon, és munkásokkal volt tele, és én elkezdtem lemosni az ablakot, aminek nagyon örültek, mert mondták, hogy ez egy csodálatos, milyen jó kiszolgálás. És ahogy mosom az ablakot, az antennát próbáltam elkerülni, hogy hozzá ne érek, mert láttam, hogy nem volt teljesen ott rögzítve, mondom, nehogy véletlenül letörjem vagy valami. Mosom az ablakot, és hát mondanom se kell, hogy ugye kicsit karcos mozgásommal hozzányúltam az antennához, és ez leesett. Most abban a pillanatban a töltelmás teljes személyzete megpróbálta újjáépíteni a gépjárművet, érkeztek minden irányból, hozták a szerszámoslát, és nem tudtuk az antennát visszabágyasztani oda arra a kocsira. Tehát megérkezik a szaki fizetés után, én oda megyek hozzá, átnyújtom neki az antennát a kezébe, és megköszönöm, hogy nálunk vásárolt, és kérem, hogy jöjjön vissza. És 500 forintos borravalót kaptam, azt mondta, hogy ilyen ügyetlen benzinkutast még nem nagyon láttam, de ilyen energiával dolgozni azon, hogy letört antennát vissza, ez egy 500 forintos borravaló. És ugye az eladás az emberek közötti kapcsolatról szól.
és ezért egy borzasztóan nehéz szakma ilyen szempontból. Nálunk 500 000 ember dolgozik a 80 országból. Most Sydneybe megyünk egyébként, és a legjobbakat, tehát ez kb. A kútkezelőknek és a shopposoknak a top 2%-a, őket a 80 országból Sydneybe visszük, ahol meg fogjuk őket ünnepelni, ahol már tudni fogjuk, hogy ki az európai győztes, és van utána a világbajnok. Például a 2016-os világbajnok a legjobb benzinkutas a világban, ami az nem rossz eredmény, mit tudom, egy pár százezer kollega közül, az egy Aslam Kozo nevezetű pakisztáni fiatalember, aki süketnéma. És sorba állnak a pakisztáni kúton nála, mert ugyan nem tud beszélni és nem hall, viszont van nála egy kis tábla, hihetetlen kedves mosolya van, és gyakorlatilag mindenkivel olyan hihetetlen módon a mosolyával, azzal, hogy mindent megcsinál, amit kérnek, egy ilyen kultikus alakká vált, és azért állnak nála sorba, annál a benzinkút oszlopnál, mert ő egy ilyen ember, és ez egy jó dolog csinálni. Ismered azt, amit HR-esek szoktak mondani, hogy ha van 10 feltétel egy álláshoz, és abból 3-nak egy férfi megfelel, akkor elmegy. Vagy egynek. Nő meg 9-nél hezitál. És ez nagyon igaz egyébként, mert ugye az a globális üzleti vezetői csapat, ami velem dolgozik, ugye most a fele az alelnökeimnek hölgy, fele férfi, és ez valóban így van. A legtöbb esetében ez nem úgy történt, hogy ezek a hölgyek jelentkeztek bizonyos állásokra, hanem gyakorlatilag rá voltak beszélve. Tehát észre kellett venni, hogy ők képesek rá, mert tényleg ez van, hogy jóval nagyobb az, amit ők elvárnak maguktól ahhoz, hogy egy ilyen állásra jelentkezzenek, vagy bármilyen állásra jelentkezzenek, és itt kell segíteni. Nem csak nőkre jellemző, ez vannak ilyen férfiak is. Tehát egy vezetőnek az a feladata, hogy olyan embereket találjon, aki a legmegfelelőbb egy tevékenység vezetésére, attól függetlenül, hogy honnan jön. Bizniszmenü Bombera Krisztinával, a Menedzser Szövetség és a Volkswagen támogatásával a Dining Guide által ajánlott éttermekben. Nem vádoltak soha azzal, hogy a kelet-európai lobbit segített, hogy sok embert viszel innen nyugatra, és ha jól tudom, a Shell éppen ki akart vonulni innen, amikor te lettél a vezérigazgató helyettes. Nem, ezzel nem vádoltak, azért nem vádoltak, mert egyrészt nem vittem innen magammal soha senkit, hanem segítettem tehát a magyar tehetséget. Nem, tehát magammal nem vittem magyarokat. Én segítettem magyar tehetségeket abban, hogy lehetőséget kapjanak, hogy versenybe kerüljenek, és állásokat megkapjanak, jóval nagyobb mértékben, mint előtte bármikor. Miért működik jobban a heterogén kultúra, a heterogén cégkultúra? Sok olyan cégstratégiát ismerünk, vannak olyan nagyvállalatok, FMCG, ahol úgymond a saját képükre teremtik a fiatalon oda kerülő kollégát, és teljesen homogén céglojalitású, céggondolkodású emberekkel dolgoznak. Igen, ez nagyon érdekes, ugye sokan megkérdezik tőlem, hogy a Shell az miért nem ilyen, mert aki engem ismer, 32 éve vagy 40 éve, épp most voltam egy főiskolai csoporttalálkozó, a legnagyobb bók, amit kaphatok, hogy olyan túlságosan sokat nem változtam. Azért szeretnek, mert olyan vagyok, amilyen. Tehát ez az autentikus vezető, ahogy ugye szokták mondani, ez az, hogy önmagadat kell, hogy add azért, hogy hozzá tudjál tenni ezekhez a dolgokhoz. Tehát egyébként az ember csak máshol. Én erre mindig azt szoktam mondani, hogy én nem szeretnék hírnök lenni, hogy valakinek valamit mondtak, és akkor én azt tovább mondom, mert erre feltalálták a mobiltelefon, meg mit, erre már nincs szükség, vagy lehet e-mailt küldeni. Nem, az fontos, hogy az embernek legyen elképzelése, hogy milyen tevékenységet akar vezetni, és egy vállalatnak meg képesnek kell lenni arra, hogy ezeket a különbözőségeket tolerálja. Tehát ez az egyiptomi arab kollégám, aki most Ázsiát vezeti, hát hogy mondjam, hát ő gyakorlatilag hosszú haja van, tehát itt vicceltem a felvétel előtt, hogy esetleg egy copfot kölcsönkérek, mert ilyen copfos. Gyakorlatilag erőemelő, ilyen súlyemelő bodybuilder típusú ember. Pont tehát úgy képzelem, mint egy cégvezető. Nem az a típus, és gyakorlatilag a haja, hosszú haj. Tehát teljesen más, mint amit egy cégvezetőről gondolnak. A kanadai alelnökünk, aki az amerikai kontinensnek az alelnök, egy kanadai hölgy, ő csak cowboy csizmába vállalja, és minden egyes alkalommal táncol. Tehát gyakorlatilag nincs olyan hely, tehát mi is voltunk a Fehérházban, és gyakorlatilag ott neki állt táncolni, és mindenki nézte, hogy mit táncol. Ő táncol, jókedvű. És neki egy évvel ezelőtt azt mondták, mielőtt megkapta az alelnöki állást, a vállalatnál mondták, hogy hát egy picivel
kicsit egy nagyon picivel komolyabban kéne viselkedni, és ő megkérdezte akkor az én véleményemet, és mondtam neki, hogy az lenne a véged. Tehát nem szabad, mert ő olyan, amilyen, és az emberek imádják. Tehát gyakorlatilag úgy vezeti azt az amerikai kontinenst, hogy az elképzelhetetlen. Brazil kollégák, a üzlettársunk kérdezte tőlem, hogy István, te miért gondolod ezt ilyen hihetetlen önbizalommal és ilyen energiával, hogy ez egy jó dolog, hogy egy vezetői csapatnak célszerű sokszínűek lenni, és azért mondtam el, mert az üzleti eredmények ezt mutatják. Bizniszmenü Bombera Krisztinával, a Menedzser Szövetség és a Volkswagen támogatásával a Dining Guide által ajánlott éttermekben. Elkezdték az amerikaiak mondogatni nekem, hogy én egy nagyon híres amerikai celebre hasonlítok, és én egyből gondoltam, hogy Clooney, vagy ilyesmi, és mondták, hogy Jay Leno. Tehát innentől kezdve annyira azért nem ünnepeltem. És így is van. Tehát erős állkapocs, és minden, amit el lehet képzelni, és ezt imádták, és az első fellépésem, amikor bemutatkoztam nekik, akkor az volt, hogy jobbról beúszott az én képem, és mellette az, hogy István, balról a J kép, egy J és kérdőjel. És én mondtam a kollégáimnak, akkor nem tudták, hogy ki ez a Pali Magyarországról. Én mondtam, hogy hát onnan Jay Lenohoz hasonlítok, ez, hogy mondják nekem, hogy kicsit viccesebb vagyok, mondom, meg nekem van állásom neki, meg most éppen nincsen. És akkor elkezdtem magyarázni, hogy is van ez a Magyarország. Hogy fölraktuk a magyar térképet, és akkor mondtam, hogy ez Magyarország, és akkor beúsztattuk a texasi képet, texasi térképet, és akkor Magyarország picivé vált, és akkor beúsztattuk ugye az Amerikai Egyesült Államok térképet, és egy kicsi pont. És én mondtam, hogy én olyan országból származom, hogyha valaki maratonfutó, akkor magához veszi az útlevelét, mert esetleg egy pár határon át kell futkároznia, de mondom, ennek ellenére hihetetlen mennyiségű olimpiai éremmel rendelkezünk, és akkor feltettem a kérdést, hogy mennyi van szerintük. És az amerikaiak imádják a sportteljesítményt, és ugye nem tudom most egészen pontosan, de kb. 570 olimpiai érme van Magyarországnak. A közelében nem lőttek, tehát ilyen, 50, 100, 150. És nekik ez nagyon tetszett, hogy valaki egy teljesen más kultúrából érkezik. Mit jelent neked Magyarország? Hát ugye ez egy nagyon pozitív dolog, tehát ugye erről beszéltünk, ugye Ichuán, István, én nem az, hogy nem akartam elmenni a könnyebb ellenállás irányába, ez fel sem merült. Tehát az, hogy valaki ugye a magyarságát hogy éli meg, ez egy baromi pozitív dolog, hiszen ez áll legközelebb a szívünkhöz. Azt is kell tudni persze, hogy az ember azt is helyen kezeli, hogy ez nekem jelent nagyon sokat, ez nem jelent versenyelőnyt vagy versenyhátrányt. Ez egy olyan addicionális érzés egy ember életében, hogy egy nemzethez tartozik, egy országhoz tartozik, ami megfizethetetlen. Én azt látom néhány kollégámon, akik úgy tervezik, hogy nem mennek haza egy idő után, vagy más országban élnek, az egy picivel nehezebb. Tehát nálunk a gyerekeknek is a magyar identitása nagyon erős, de megint pozitívan. Tehát, hogy az én lányaimat most ledobott bárhol a világon, ugye beszélnek németül, spanyolul, angolul, magyarul, ők el vannak bárhol, de ha megkérdezik őket, hogy hol van haza, hol érzik jól magukat, mi az, amit tényleg imádnak, az Magyarország. És őmet megijedtem? Gyorsan, mielőtt kihűl. Még ne? Bizniszmenü Bombera Krisztinával, a Menedzser Szövetség és a Volkswagen támogatásával a Dining Guide által ajánlott éttermekben.